főmátot a fűszfára, annak itt a legmagosabb magára. Ce volt jó lény, ce volt jó, ce volt néki jó. Mindig csak a más asszonya volt a jó. Ce volt jó lény, ce volt jó, sehogyan ce volt az jó. Mindig csak a más asszonya volt a jó. Fekítik a főmátot a padlásra, kitekerett, fogyott le a szájába. Ide tette, oda tette, ide-oda letette. Végül adtam fülitfalkat üvegette. Ide tette, oda tette, ide-oda letette. Végül adtam fülitfalkat üvegette. A Vera néni főmászott a pallátra, alá néztem, kilátszott a buktája. Föntje volt jó, lentje volt jó, sehogy volt neki jó. Mindig csak a szomszéd Tóni volt a jó. Föntje volt jó, lentje volt jó, sehogyan volt az jó. Mindig csak a szomszéd Tóni volt a jó. Néhány héttel ezelőtt ott járt Török Kanizsán, és ugye meghívták önt egy koncertre. Hát hogyan érezte magát? Jaj, aranyocskám, hát ott olyan jó volt az a sok nép, mikor mentem, mindenki nevették. Azt mondták, hogy tűnne Vera néni. Nagy szeretettel fogadták, ugye? Nagyon aranyocsak voltak, mindenki úgy nevettek, nem tudom, mi nevettek, hát mit tudom én, nevettek, mindenki nevették. No, nagyon jó éreztem magamat, ott mindenki ott engem nézett, mondták itt, hogy jaj, de szép a Vera, meg mi. Hát no, tettétek nekik voltak. És szerencsésen hazaértek? Hát, aranyocskám, mikor lementünk, már ladikkal jöttünk, tudod? Abban a ladika, hogy mondják, hát no? Csónak. Hát az a ladika. Mikor Jóci úgy be volt rúgva, benne feküdt, mondom, rába üttem be, kejfőtte, átkodott, mondom, én itt gyűvök a lábam, kiment herű, téged még egy a felejtbe vagy rúgva, ittem, fekvőbe vett csónakba. Na, akkor mikor elköttük a csónakot, akkor elkezdett ott a összevitt a evedét, vitt bennünket a víz, átmentünk a túloldalra, átvitt bennünket a víz. Na, mondom, rögtön kitált a csónakból, ott megfogod a kötelet, ott húzod egész Martonocsig. És kiszállt? Kiszállt a Jóci, ott húzta a csónakot ott a fát, mert én még ültem benne csónakot. És mikor értek haza? Mikor értünk haza, anyukám, délelőtt. Délelőtt? Délelőtt, még akkor 2 óra elindultunk, hogy délelőtt 8-9 óra fel, jó Isten tudja, ha meg átott, hogy kifáradt, még húzod a csónakot, mert úgy meg vellek. Minek rúgtál be? No, te voltál. Hazaértünk, aranyocskám. Hát így volt, na, ez volt. Hát Verani, nagyon szépen köszönjük ezt az interjút. Hát én itt nagyon örülök, hogy elgyűjtették, meglátogattátok ezt a györeg Vera néni. Hát nagyon örülök, aranyocskám. Köszönjük szépen a vendéglátást, és hát további erőt, egészséget, minden jót kívánunk. Aranyocskám. A Jóisten áldjon meg benneteket, a Délban Devlatú butlóvé nektek adjon a Jóisten sok pít, aranyocskám. Köszönjük meg szépen. ha mentek haza, akkor tudjátok mi, baktani tud mint a romák mondják Csillagotegem, hogy kerentés, utak, meg Délma Devla butlóvét adjon az Isten nektek sok pít. Köszönjük szépen. Pucillak benneteket, aranyocskám. Mindenkit pucillak, Vera néni. Isten áldjon meg benneteket. Dicsértessék. Viszontlátásra, aranyocskám, viszontlátásra. Isten áldjon meg benneteket.